Bal 2-es, jobbról egy koncert. Nagy fék, jobb 3, absztrakt tárlat, óvatosan. Lassító, vendég érkezik, beszélgetés jön. Kultúrrali. Az élet és a kultúra is versenytempóra gyorsult. Segítünk, hogy ne sodródj ki egy kanyarban. A versenyző páros Pár Julcsi és Mezei Dániel. Művészet minden mennyiségben, hagyományos és modern kulturális találkozások. Kultúrrali. Rajt minden pénteken este 8-kor a Rádió Cafén. Jó napot kívánok, köszöntöm a kedves hallgatókat, én Mezei Dániel vagyok, és Pár Julcsival köszöntjük Önöket. Üdvözlöm én is minden hallgatónkat. Kultúrrali, ezt a nevet találtuk ki ennek a műsornak. Julcsival megvitattuk, hogy tulajdonképpen mind a ketten benne vagyunk. Így van, ahol a kultúra különféle szegmensei összeérnek, ott találkozunk mi is Danival, és reméljük Önökkel is innentől fogva minden pénteken. Próbálunk olyan témákat kibontani, amely a kultúráról szól, de talán azok számára is érdekes lehet, akik nem csak a kultúrával foglalkoznak, hanem kíváncsiak az élet dolgaira. És több ilyen beszélgetésünk volt Julcsival, és úgy gondoltuk, hogy talán érdemes a rádióban is bemutatni azt, hogy mi érdekel bennünket, mert mi jól éreztük magunkat, reméljük a hallgatók is jól érzik majd magukat. Így van, első felütésnek hoztunk is egy izgalmas témát, és ha már izgalom, akkor hát talán ki is mondhatom a mai kulcsfogalmunkat, a stresszről fogunk elég sokat beszélgetni. Aktuális, azok, akik sokat dolgoznak, azok, akik mondjuk színpadra állnak, azok, akik egy felelős beosztást töltenek be, mind tisztában vannak azzal, de akár egy 3 gyermekes anyuka is lehet komoly nyomásnak kitéve. Tehát, hogy ez egy velünk jelenlévő dolog, és nem mindig beszélgetünk róla, pedig talán érdemes, te, mint előadó művész, szerintem ezt pontosan tudod. Abszolút, az életünk része, bárhogy is próbálunk ellene kapálozni, valamilyen részében meg fog jelenni az életünknek, és talán a legjobb megoldás az az, hogyha kulcsokat keresünk magunkban, kifejezetten megpróbálunk tenni azért, hogy ezzel a stresszel kezdjünk valamit. Semmiképpen nem gondolom azt, hogy le kellene erről tiltani magunkat, ez egy természetes folyamat, és hát bizony én is előadóként, édesanyaként, zeneterapeutaként abszolút megtapasztalom a stressz különféle formáit, de a pozitív stresszét is. Mert hogy arról is lehet beszélgetni, de kivel beszélgetünk? Gál Weber Ildikóval, operaénekessel, pszichológussal. Nagyon szépen köszönjük, hogy elfogadtad a meghívást. Én is köszönöm a meghívást, üdvözlöm a hallgatókat. Több helyen foglalkozol ilyen témákkal. Te magad is aktív művész vagy, tehát nem áll messze tőled a tapasztalat. Így Julcsival szerintem kiválóan meg tudjátok beszélni. Lehet, hogy én hátralépek 2, és hagyom, hogy megbeszéltek, de igazából nem, mert ugye Julcsi is a Magyar Zeneterápiás Egyesületnek az elnöke, te ezzel foglalkozol többek közt a Konziban, meg a Magyar Táncművészeti Egyetemen is. Miért fordultál erre? Miért kezdett érdekelni ez a téma? Onnan indult az én történetem, hogy én mindig is énekes akartam lenni, és ezt az édesanyámnak 18 évesen is előhoztam, és azt mondta, hogy jó, legyél énekes, de előbb tanulj valami normálisat is. És akkor hát elindultam a Zeneakadémia felé, és közben az ELTE pszichológia szakára hát jelentkeztem, és felvettek. És amikor a pszichológiát végeztem, mindig tehát azt gondoltam, hogy ez majd a fiókba megy, mert én úgyis előadó művész leszek. És aztán nagyon jól jött, mert hogy amikor családom lett, akkor már elég összeegyeztethetetlen volt a minden este előadás, koncert, és hogy a gyerekeimre fókuszálni tudjak, ugye, amit Dani is mondtál, hogy akár ugye a gyermeknevelés is ugyan pozitív stressz, de hogy megpróbáltatásokkal is járhat, sok örömmel, de hogy vannak nehézségek is, és hogy én egy olyan életet tudjak biztosítani a gyermekeimnek, hogy rájuk is tudjak fókuszálni. Így elindultam egy napközbeni munkakörben, és ez lett a pszichológusságom, ami a Konziban, tehát a Bartók Zeneművészeti Szakgimnáziumban indult, ahol énektanár is voltam, és pszichológus, illetve hát vagyok. És ott merült fel az a probléma, hogy nagyon szépen énekelnek, szép hangjuk van, tehetségesek, de amikor föl kell menni a színpadra, valami nem működik. És erre hát jöttem, aki
színpadról érkezik, és a pszichológia tudományának ezt a részét nagyon, nagyon érdeklődtem is iránta, és elindultam szakirányú képzések felé, és elindultunk egy csoport folyamatba az előadó művész palántákkal. És akkor lehetett látni, tehát volt konkrét eredménye, hogyha dolgozunk mentálisan a színpadra való felkészüléssel kapcsolatban, akkor sokkal jobb teljesítményt fognak tudni hozni a hallgatók, és tudnak kezdeni ezzel a nehézséggel valamit, amit ugye lámpaláznak hívunk, ami egy bizonyos fokig, ez a pozitív stresszel kapcsolatban, ugye mondtátok, bizonyos fokú izgalmi állapot szükséges ahhoz, hogy a színpadon teljesíteni tudjunk, de ugye ennek meg kell találni az optimumát. És hogy ez az egyéni út, amit mi megtapasztalunk, előadók, színpadon, nyilvánosság előtt szereplők, hogy mi az az izgalmi állapot, ami engem segít még ahhoz, hogy a teljesítményem egy magas szintű, magas színvonalon történjen meg. És ezen dolgoztunk, és ez az, ami nagyon fontos, hogy tanulható. Tehát ez az, amiben tudunk segíteni, zeneterapeuták, pszichológusok, mentálhigiénés szakemberek, hogy ez a fajta mentális háttér megfelelő legyen, és ezáltal az előadó művészi pályát saját és mások örömére tudjuk megvalósítani. Saját életedből emlékszel-e, vagy tudsz esetleg, vagy meg tudsz-e osztani velünk esetleg olyan példát, amikor negatívan befolyásolt téged a stressz, és úgy akár nyomot is hagyott? Hát most, hogy így megkérdezted, volt egy olyan, az egyik első fellépésem pont a Konziban, egy nagyon hosszú áriát énekeltem, megszólalt a harangszó, teljesen más hangnemben, és a zongorista valahogy leverte a kottát a zongoráról. Ez egy összetett, ez egy csapatmunka volt. És akkor én így hallottam. Az épület. Hallottam a zörgést, a kottát, azt, hogy nincs alattam zenei kíséret, hol pedig olyan akkordok jönnek, amik nagyon furcsák és nem odaillőek, és én csak mentem tovább, mert hála a tanáromnak, ő azt mondta, hogy bármi történik, ha nem tudom, felrobban körülötted az épület, akkor is végig megyünk az elejétől a végéig a darabnak, és aztán az történt, hogy énekeltem, szerencsére hangnemben maradtam, és egyszer csak a zongorista visszatalált, és aztán a végére összejöttünk, tehát végig tudtuk csinálni, úgyhogy még a visszatérés az áriának megszületett úgy, ahogy szerettük volna. Nagyon furcsa érzés volt, és nagyon izgultam közben, de ez a momentum, amit a tanáromtól megkaptam, hogy bármi is történik, csináld végig, ez végig tudott vinni. Ez egyfajta mentális jelenlét, én nem is alacsony amplitudójú, és erre nem feltétlenül van felvértezve egy fiatal, még tanulófázisban lévő művész, mert azt kell mondjam, én is végigjártam a magyar zeneoktatás mélységeit és magasságait, és míg mondjuk a fizikai erőnlétre van hangsúly fektetve, hogy abban fejlődjünk. Ha mondjuk a főtártanároddal egy jó, bensőséges kapcsolatot ápolsz, akkor egy picit a pszichés oldal is meg van erősítve. De az, hogy valóban legyen eszköztárad mentálisan egy ilyen helyzetet megtartani, az szerintem egy fantasztikus dolog, hogy már a középiskolában, a művészetoktatásban ez így be tud szivárogni, mert talán pont a kamaszkor az, amikor a leginkább az ember ingoványos területeken mozog. De nem lehet, hogy ez a rutinnal is összefüggésben van? Tehát ahogy telnek az évek, és hogyha nem sérülsz meg, akkor rutinnal mondjuk egy ilyen szituációt 40 évesen az ember már könnyedén kezel, hogyha rengetegszer volt színpadon, vagy hát csak addig műsort, eltelt mondjuk jó sok év, és azért a kudarcélmények feldolgozása is egy újabb nagy kihívás. Így van, nagyon jó, amit mondtok, mert hogy én is ezt gondolom, hogy rutint kell szerezni a fiatal előadó művészpályára készülő növendékeinknek, tehát minél többször kiállítani őket, elmenni óvodába énekelni, idősek otthonába, és úgy tréningelni végül is. Gyakorlattá
alakítani ezt az élményt, mint ahogy eszünk reggel, stb. Gyakorlunk, és ugyanúgy beépíteni ezeket tevékenységeket. A gyermekeim zongoratanára mondja, hogy ha csak a plüssödet kirakod, az is már olyan, mintha közönség lenne. Tehát, hogy akár a gyakorlás közben is lehet nagymamát behívni. Valaki, aki ott ül, az már egy kicsit hasonlít a színpadi helyzetre. Erre egyébként a saját pályámból tudok esetleg példát mondani, hogy az ember ugye egyre többet vezetett műsort, és ültél egy stúdióban, beszéltél a kamerának, nem volt ott senki, egy kameraman, esetleg egy kábeles, és amikor mondjuk elkezdtek hívni, moderálni eseményre, akkor emlékszem, hogy mellbevágó volt, hogy kiállt el egy színpadra, és ott volt előtte 50-100-150 ember, hogy egyszer csak akkor szembesülsz azzal, hogy a másik oldalról jön egy nyomás. Létezik ilyen nyomás, hogy van egy elvárás, van egy figyelem, és annak meg kell felelni? Mindenképpen. Én is így gondolom, nagyon, nagyon is erősen. És szerintem mi énekesként tudjuk is, hogy énekesként már megszoktuk a színpadi helyzetet, de ha beszélnünk kell, konferálni, az egy nagyon új helyzet. Igen. Tehát ott is ugyanúgy rutint szükséges szerezni. Igen, én mindig azt szoktam mondani, és ezzel nem kategorizálni szeretném a különféle előadó művészeteknek a minőségeit, de énekesként talán még erősebben meg tud jelenni egy ilyen fiziológiás folyamat az emberben, mert hogy te magad vagy a hangszertest, tehát a te testedből jön létre maga a hang. És míg mondjuk leülsz a zongorához, akkor az egy ilyen átmeneti tárgy, amivel elkezdesz dolgozni, vagy egy hegedűvel, bármilyen más hangszerrel. Nem egyszerűbb, más. Viszont ugye sokkal inkább dolgozik az ember a testével, amikor hangot állít elő, legyen szó beszélgetésről, vagy pláne éneklésről. Nagyon hallható jelei is vannak a stressznek. Így van, hangremegés, ugye a levegő hiánya. Így van. Ezek abszolút a stressznek ugye a jellemzői, és hogy ezzel kezdenünk kell dolgokat. Ugye a légzéstechnika az egyébként is egy általános stresszkezelési technika, ami ugye az énekeseknél, fúvósoknál központi. Tehát, hogy a mélyebb légzéssel, az elnyújtott kilégzésekkel tudjuk ezt a pulzus számot, tehát a fizikai megnyilvánulásait a stressznek csökkenteni. Ez egy technika, a légzés, de tudunk esetleg még néhány dolgot mondani, akár a hallgatóinknak, hogy mi az van olyan praktika, amit akár otthon magamnak is tudok gyakorolni. Egy picit talán szélesítsük a témát, mert ugye itt most előadó művészetről, vagy műsorvezetésről, szórakoztatóiparról beszélünk, de hát ilyen fajta megfelelés egy munkahelyen is előfordulhat, hogy te bemész, és mondjuk prezentálnak. Bármilyen frontális helyzetben. Embernek, vagy vezetőnek neveznek ki, és egyszer csak te vágytál arra, ambicionáltad, de egyszer csak egy értekezletet meg kell tartanod, és ott a kolléganő visszakérdez 3 olyat, amit kezelned kell, és itt a teljesítmény, lehet, hogy nem látszik a stressz, mondjuk a teljesítményből, az adott adekvát válaszban látszik a teljesítményromlás, hogy ugye azért ez egy és ugyanaz, nem csak az előadó művészetre lehet vonatkoztatni a stresszt. Abszolút, abszolút. Mindenképpen tréning, tehát mentális tréning a megoldás. Szerencsére egyre inkább reklámozzák is azokat a tréningeket, ami tárgyalástechnika, előadással kapcsolatos, prezentációval kapcsolatos technikák, módszerek, amiben mindenképpen bekapcsolnak pszichológiai elemeket is, a stresszkezelés technikáit. Nagyon hasznosnak tartom, és nagyon szoktam javasolni, hogy új pozícióba kerül valaki, vezető lesz, és ugye prezentálni kell, ahogy mondtad, muszáj ezt is tréningezni, nem elég csak tudni szakmailag, ugye nálunk a zeneileg, a technika, hogy hogyan képzem a hangot, hanem hogy hogyan vagyok én, ahogy mondtad, hogy rajtunk átmegy, ugye mi vagyunk maga a hangszer. Tehát nagyon-nagyon figyelni kell arra, hogy hogyan vagyok, amikor fölmegyek a színpadra. Nagyon fontos, hogy a jó gondolatokat előtérbe hozni, mielőtt fölmegyek a színpadra. Nem arra fókuszálni, hogy esetleg elrontom a szöveget, vagy elrontom a hangot, hanem egy pozitív attitűddel, egy pozitív viszonyulással, hogy akár megnyugtatva önmagamat, hogy eddig is sikerült, miért ne sikerülne most is. És olyan belső mondatokat megfogalmazni,
amelyek pozitívak, amelyek előrevívőek, építőek, amit el tudok hinni. Nagyon fontos, hogy ha azt érzem, hogy nem vagyok jól, akkor nem jó pozitív mondat, belső mondat, hogy azt mondom, hogy jól vagyok, akkor valami olyasmit érdemes fogalmazni, hogy egyre jobban vagyok, koncentrálok. Ami a folyamatra vezet rá inkább. Így van. Nagyon fontos, hogy ez a lelki állapotunkat emelni tudja. Nagyon fontos összefüggés van, hogyha jó gondolatok vannak a fejemben, jó érzések lesznek belül. Ha jó érzéseket tudok aktiválni belül, akkor jó gondolataim lesznek, és ezek elindítanak egy pozitív spirálon, ami segíti a teljesítményemet. Tehát mindenképpen mentális síkon, érzelmi síkon, és a viselkedés szintjén szükséges felkészülni erre. Aztán nagyon fontos, hogy az átkapcsolások, tehát hogyha benne vagyok egy negatív spirálban, akkor kilépek belőle, valami olyat csinálok, ami eltereli a gondolataimat a negatív gondolatokról. És itt már kapcsolódom ahhoz is, hogy a hobbi tevékenységek, az, hogy kikapcsoljunk egy megterhelő feladat után, pihenni, és valami nagyon más csinálni, ami teljesen kikapcsol, és átvisz egy más tudatállapotba is akár. Így van, egyfajta módosult tudatállapot. Így van, kirándulás, tehát hogy a természetben menetel, akkor társasjáték a szeretteinkkel. Ezek nagyon fontos dolgok, és ugye a társasjátéknak is van egy szabályrendszere, ami olyan szinten leköti a gondolataimat, hogy átkapcsolok az esetleges feszültségteli negatív állapotaimmal, ugye, mert hogy azt is szoktuk mondani, hogy az egyik legerősebb stresszor az a negatív gondolatunk. Jó, tehát, hogy a belső párbeszéd, amit szoktam mondani a hallgatóknak, hogy nem vagyunk bolondok, tehát folytatunk magunkkal belső párbeszédet. De hogy ez nagyon fontos, hogy ez egy pozitív párbeszéd legyen, egy önsegítő, nem önostorozó, hanem a saját magam jó működési módját megerősítő, és ezek nagyon tudnak segíteni abban, hogy abba a pozitív spirálba tudjak menni, ami a mindennapi életem örömteliségét is jelenti, illetve ha előadó vagyok, közszereplő, akkor pedig a teljesítményemet tudja fokozni. Amikor mondjuk hozzád fordul egy énekes, egy zenész, egy táncművész, akkor ilyesmiket mondasz neki? Tehát ezzel próbálod építeni? Ez egy példa volt szerintem, amit most elmondtál, igen, ugye? abszolút. Ezek konkrét technikák. Az egyetemen, ahol egyetemi oktató vagyok, a Táncművészeti Egyetemen, már mondtuk is, ott van kifejezetten ilyen óra, van egy olyan, hogy stresszkezelés, mert hogy ugye ők a jövő tánctanárai, tehát saját maguk stresszkezelő technikáit is jó, ha megtanulják, illetve amit az órán átadnak, ugye ők is felkészítenek akár pici 6-7 éves gyerekeket a színpadra, hogy ott ők is fel legyenek vértezve olyan eszközökkel, amik a tanárt is segítik, illetve a növendékeket, és hogy egy olyan pályát építsünk föl, amiben ez már kiskorban be van építve, és hogy ne azt érezzük, hogy itt vagyok a Zeneakadémián, már milyen fontos koncertjeim vannak, nagy teremben énekelek, és összemegyek a szituációban. Így van. Az fogalmazódott meg bennem, hogy most nagyon az egyénre fókuszálunk, de hát azért mi egy társas lényként jövünk a világra, és azért a művészeteknek egy nagyon nagy hatása a társadalomra, vagy szűkíthetjük a zenét is, hogy úgy az ember azt várja el a zenétől, hogy oldja a stresszt, hogy egy kicsit felszabaduljon, elmegyek egy koncertre, kikapcsoljam magamat abból az aktuális valóságból, amiben élek. Ugye nagyon erősen befolyásolnak minket a külső hatások, legyen szó klímaszorongásról, akár nehéz társadalmi helyzetekről, szociális szorongásról, bármiről érhet minket, bármilyen negatív hatás. Hogy hogyan tudjuk ezt egy kicsit ilyen közösségi szintre emelni, vagy lehet-e az egyénnek a hatását egy közösségi hatássá minősíteni? Mindenképpen. Most az jutott először eszembe, hogy így az önsegítő csoportok erről szólnak, hogy úgy választjuk meg a csoport tagjait, hogy hasonló sorsúak, hasonló helyzetben vannak, és már eleve az, hogy tudom, hogy nem vagyok egyedül ebben a problémában, ez egy nagyon erős, terápiás hatású, vagy pozitív irányba előrevívő hatású. Mindenképpen
ugye a barátokkal beszélgetés, ez nagyon-nagyon, ugye ezt mindannyian tapasztaljuk a bőrünkön, hogy nagyon előrevívő tud lenni. Ugye mondjuk rossz kedven érkezem egy társas összejövetelre, és happy-n tudok eltávozni, mert hogy átbeszéltem, megbeszéltem, megosztottam, hasonló sorsúakkal beszéltem, és jó kis praktikákat is tudok tanulni, hát a barátaimtól, akár ismerőseimtől, új ismerősöktől, tehát mindenképpen nagyon fontos a társas megtartás, a társas, ugye az érintés is egy nagyon pozitív hatású, a gondoskodás nagyon tudja emelni a stressz helyzettel való megküzdést. Mi van akkor, hogyha valaki a segítség ellenére sem képes megugrani a feladatot? Mi van akkor, hogyha összeomlik? Mert ha csak a könnyű zenét vesszük, azért az elmúlt évtizedekből én magam is tudok 3-4 kiemelkedő példát, az Inexis, a Nirvana lehetne sorolni, ahol valaki nem bírta a sztársággal, és ugye a különböző szerekkel való viaskodás, és összeomlott. Én úgy gondolom, hogy mindenki számára alkalmas technika, vagy ilyen instant megoldás nincsen, hanem nehéz út vezet odáig, hogy az ember a maga számára legmegfelelőbb terápiás módszert megtalálja. És hát, hogyha minél korábban elindul a fiataloknak, a gyerekeknek, vagy akár már a várandós édesanyáknak a mentális megsegítése, ez a support tevékenység, akkor én azt gondolom, hogy egy sokkal egészségesebb társadalomba tudunk beérkezni, és azok a művészek, akik egyébként mint kvázi a társadalom tünethordozói, ők is egy egészségesebb mentális állapotba tudnak kerülni. Ez egy hipotézis, cáfoljatok, vagy erősítsetek meg. Abszolút megerősítelek. Tehát mindenképpen a felkészülés, ugye ez a prevenció, tehát hogy nem akkor megyek tűzoltás, amikor már a tűz megtörtént, hanem előtte felkészülök rá, és nekem is egy nagy vágyamat fogalmaztad meg, hogy milyen jó lenne az általános iskolában a matematika meg a nyelvtan mellett tanulnánk az életről, probléma megoldó stratégiák, hogyan szükséges konfliktust kezelni, és hogy kiskorban induljon ez meg, és ne csak otthon, tehát az otthoni közegtől várjuk a szülőktől azt, hogy erre felvértezik a gyerekeket, hanem esetleg az iskolában is legyen tere ennek, hogy erről beszélni tudjunk, erre felkészítsük a gyerekeinket, és ugye minél kisebb korban, annál inkább, ahogy mondtad, felkészülnek az esetleges krachra, ami bárkivel előfordulhat. De lehet ilyen tudást átadni, most csak maradva a példáknál, tehát addig, amíg az Inexis egy kis banda mondjuk Ausztráliában, és utána egyszer csak olyan dublini koncert, ahol 140 000 ember elé kell kiállni, hogy mindenre föl lehet készülni vajon? Tehát az ember tudja azt próbaként, hogy milyen lenne, hogyha én olyan sztár lennék, hogy végigmegyek az utcán, és 30 lány, vagy adott esetben fiú rohan utánam, és kér aláírást, vagy szó szerint zaklat. Tehát itt azért vannak olyan, és egyébként Magyarországon kisebb léptékben is vannak olyan a sztársággal, a Rivalda fényen járó problémák, amik nem tudom, hogy lepróbálhatóak-e. Nem lepróbálhatóak, viszont ugye ez az önismeret, amit említettél, hogyha járok valakihez, aki ennek a szakértője, akkor a saját magam, az önismeretem ugye olyan szintre tud fejlődni, hogy képes vagyok megérteni önmagamat, hogy mire, hogyan reagálok. Ugye erre mindenképpen szükséges felkészíteni az előadókat, ez, amit mondtál, hogy a 10 000-es, 100 000-es közönség, az, hogy nem tudok úgy kimenni az utcára, hogy nem ugranak rám. Ez én azt gondolom, hogy mindenképpen egyéni munkát igényel, és amit mondtál, hogy mindenkinek egyéni, hogy mi oldja a stressz szintet, a feszültséget, tehát, hogy keresgélni, kapni alternatívákat, kipróbálni, és ami nekem működik, azt utána alkalmazni. És hogy erre mondtam, hogy mindenképpen jó, ha kiskorban tudjuk, gyermekkorunkban, hogy milyen módszerek vannak,
ezt mi csináljuk is az egyetemen, tehát egy széles repertoárt nyújtunk a hallgatóinknak, ezek relaxációs technikák, egyéb kognitív viselkedésterápiás, tehát mentális viszonyulás segítő technikák, és mondjuk is nekik, hogy próbált ki, aztán beszélünk az esetekről, amik megtörténnek velük, hogy arra konkrétan milyen lehetőségek vannak, ő vagy milyen technikát alkalmazott, és hogy mi mit javasolunk, az a kis kör, mert hogy mi kis létszámú csoportokban dolgozunk, ilyen stresszkezelő órákon, hogy kinek milyen ötlete van erre, és összedugjuk a fejünket, és egy közös gondolkodás révén tanulunk egymástól. De hogy itt is, mint mindenhol a gyakorlat teszi a mester. Tehát muszáj nem csak tudni, hanem elindulni, csinálni, és akkor tapasztaljuk meg azt, hogy ez jó hatással volt rám, ez nem volt rám jó hatással, akkor azt elengedem. De ami jó hatással volt rám, azt elkezdem ismételni. Nekem eszembe jutott a sportolói vonatkozás, Dani, te ebben sokkal inkább otthon vagy, hogy egy sportolónak egy világversenyre, vagy egy megmérettetésre való felkészítésének nagyon is része az a pszichés és mental care, amit így biztosít számára mondjuk az egyesület, vagy az a szövetség. Igen, abszolút, tehát ott a sportban, az élsportban ma már bevett, régen ugye ez kuriózum volt, hogy a vízilabda válogatott mellett mondjuk egy mentál tréner dolgozik, vagy egy pszichológus dolgozik, sportpszichológus dolgozik. Ma már ez bevett, ugye ugyanaz, ezért mondtam, hogy próbáljuk szélesíteni ezt a beszélgetést, mert nem csak a kultúrára, nem csak az előadó művészettel, hanem minden, a munkahelyre igaz, a sportra igaz, hogy gondoljátok el, hogy ott állsz, és egész életben azért dolgoztál, hogy te olimpiai bajnok legyél. És akkor vezetsz 14-10-re mondjuk egy vívó olimpiai bajnoki döntőben, vagy 8-ra, nem tudom már. És akkor egyszer csak történik valami. És hogy szerintem most nem ellen akarok beszélni, de erre nagyon nehéz felkészíteni valakit, mert nem tudod lemodellezni azt, hogy akkor ott mi történik. Ehhez szerintem alkat kell, aki bírja. Valószínűleg ez húzalozottsági kérdés is, és ez ugyanúgy, mint ahogy előadó művészként is. Azért ez nem egy kedves gyerekszoba a színpad, ahová kilép az ember. Tehát ott vannak nagyon éles helyzetek, viszont maga az a folyamat, és itt szerintem ez egy kulcs szó, vagy fogalom maga a folyamat, hogy nem hirtelen dobódik be az ember, és persze. Ott a Dublini stadion élő adásában, vagy a Milánói Scalában, tehát, vagy éppen az olimpián, hanem az a sok-sok tapasztalat, amiről Ildikó is mesélt, hogy az sem mindegy, hogy akár a negatív tapasztalatainkat, kudarcélményeinket hogyan keretezzük, hogyan dolgozzuk fel, hogy egy stressz helyzetet, egy negatív stressz helyzetet hogyan tudunk egy pozitív keretbe elhelyezni, és akár a pozitív stressz összetevőivel felruházni egy újabb megmérettetést. Egyébként még nem elvéve a szót tőle, de még egy F-betűs szót bedobnék, ez a felelősség. Hogy én azt látom így 50 pár éves fejjel, hogy nagyon-nagyon kevés ember szembesül azzal, hogy amikor valamit elérsz, valaki lettél, ott vagy egy eredmény kapujában, megkaptad a vezető pozíciót, ott vannak a gyerekeid, az egy felelőssége erre. A felelősség az nyomást okoz. Tehát, hogy igazából én a felelősségnél látom ezt, hogy föllépsz a Milánói Scálába, és ott vagy. Volt egy gyönyörű film, a Shine, nem tudom, azt látod, az zongoraművészről szólt, aki egyszerűen hiába volt a világ legnagyobb tehetsége, nem bírta elviselni a nyomást. Tehát, hogy a felelősség tehát, hogy nem tudom, hogy te amikor foglalkozol művészekkel, akkor a felelősségnek a nyomását mondjuk szóba hozod-e? Hogy az, hogy te megmutathatod magad, oké, mert megvan a tehetséged, megvan a tudásod, de tudod-e, hogy ez mit jelent? Hát ez elég stresszelően hangzik. Igen, tudom. Hogy ezt így konkrétan nem húzzuk elő a felelősséget, mert hogy ahogy Julcsi mondta, hogy egy folyamat vezet el minket odáig, hogy
először a 100 fős közönségnek adunk elő, aztán 800, aztán 1500, aztán 8000, de hogy ez rengeteg előző tapasztalás, kisebb helyeken való éneklés, sok helyen éneklést jelent, tehát hogy hozzászokik ehhez a helyzethez az ember. Ez mindenképpen fontos. Amit mondtál korábban, hogy vannak egyéni különbségek, így van, tehát, hogy van, akinek ez nem sikerül, mert annyira nagy nyomást érez, hogy nem tud ezzel a nyomással megküzdeni, de azt látjuk, hogy sokaknak meg sikerül, és hogy akik ott vannak a pályán, egyre többet dolgoznak ezzel a mentális háttér erősítésével, és hogy akkor megtapasztalják, hogy sikerül, hogy jobb tudok lenni, hogy már kevésbé izgulok, és hogy a jó hír, hogy ez tanulható, tehát abszolút tanulható, és ha begyakorlom nem éles helyzetben, akkor a hozzászokás megtörtént. Tehát bízhatunk a szervezetünk, a mentális felkészültségünk erejében, hogy az minket tovább visz. Sokszor van olyan, hogy ezt megcsináltam, de mi történt? És de jól sikerült, azt mondja mindenki, és én meg lehet, hogy nem így éltem meg. Tehát, hogy visz magával a teljesítmény egy idő után, és amit még szerettem volna mondani, hogy ez a stressz, ugye ez az életünk része, muszáj megszelídíteni. És hogyha mondjuk rendszeresen alkalmazok stresszkezelő technikát, akár egy rövid relaxációt, vagy meditációt, vagy van egy nagyon jó technika, a jelenléttudatosság technikája, amikor nem kell levágni a szoros életünkből 20 percet, hogy fekszem, csukott szemmel, nyugodt vagyok, miközben jár az agyam, hogy mennyi mindent kell csinálni, hanem amikor A-ból B-be megyek, akár rollerrel, elkezdek lélegezni, figyelni a belső testi állapotomra, vagy kifele a természet ébredésére, nagyon ki tud kapcsolni abból a negatív körből, amiben vagyok, és hogyha rendszeresen figyelek arra, hogy az én stressz szintem, ami ugye kívülről, belülről jön, tehát negatív hírek, háborús helyzet, ugye Covid után vagyunk, meg a belső negatív gondolataim, a sikertelenségre való fókusz, ha át tudom az elemlámpámat afele világítani, vagy arra irányítani, ami a jó az életemben, amin van, akkor már is emeltem magamat a negatív állapotból. És hogyha ezt rendszeresítem az életemben, ahogy eszem, gyakorlok, akkor ez az általános stressz szintem egy alacsonyabb állapotba kerül, ahol sokkal hatékonyabb tudok lenni, ahol sokkal jobban tudok reagálni váratlan helyzetekre, mert hogy ugye a színpadon, a tévé, kamerák előtt vannak váratlan helyzetek, ugye, ahol megengedhető, hogy hibázzak. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy hibázhatunk, csak az a lényeg, hogy jöjjünk ki abból a helyzetből, és ügyesen oldjuk meg, és akár egy összenézéssel, ha együtt játszunk, már meg is van, hogy mi az út. És ez rögtön egy sikerélmény. Így tulajdonképpen van. Azzal, hogy megoldok egy akár kudarcként is végződhető helyzetet, tehát megint egy pozitív muníciókkal ruházom fel magamat. Amúgy nagyon izgalmas az, hogy például a stresszt Selye János professzor nevezte elsőként stressznek, ő nagyon sokat foglalkozott ezzel a témával, és hát úgy elgondolkodtam rajta, hogy egy magyar kutató professzor kezdett el ezzel tényleg úgy egész világszerte elismert adatokat és elméleteket kidolgozni. Vajon mi magyarok szerintetek stresszesebbek vagyunk az átlagnál? Én olvasom egy felmérést. Na, kíváncsi vagyok. Most nem tudom így csípőből visszaidézni, de sajnos jóval. Tehát, hogy volt egy európai nemzetek, népek, országok, hogy állnak, és mi nagyon hátul kullogunk. Ausztria, Dánia, azt hiszem Dánia vezet, tehát hogy ott valahogy. A legkevésbé stresszes. Igen, és érdekes, hogy oda mész, és én most voltam tavaly kétszer, és lányom ott tanult, még művészeti egyetemen, és oda megyek, és látom a hangulatot, tehát hogy más a hangulat, más jön ki az emberekből, és hát ez kicsit stresszmentesebb az élet. Én nem akarok állandóan gonoszkodni, itt a felelősséget már felhoztam, de az előbb, amikor hallgattalak, akkor mondtad, hogy keresgél az ember, és ugye nem menjünk el amellett, hogy nagyon sokan találnak, és sajnos nem jó megoldást is arra, hogy a stressz kezelés, ez hogy valósuljon meg, itt különböző alkohol, kábítószer lehetne sorolni, hogy akkor ez ezért van, mert hogy itt kialakul egy helyzet, ahol valami megoldás kell, és hogyha nincs
szakszerű segítség, vagy barát, vagy nincs körülötte senki, vagy ő nem olyan alkat, akkor történik a baj. Hát kondicionálódik mindenképpen egy negatív életérzés, vagy állapot, nem? Abszolút, és ugye érdemes az adaptív, tehát az önsegítő módszerekhez nyúlni, de ugye ennek van, amit említettél, Dani, hogy ezek a szerek, ugye, amit rögtön töltöm a pohárba, és már is hatással van, ahol ugye kvázi passzívan átkerülök egy másik állapotba. Ez az, amire ugye, hát ez a legegyszerűbb módja, de hogy ez hosszú távon önpusztító, önsorsrontó, ugye, hát meg az életünkre törő hatásokkal van, és hogy erre vannak ugye a csoportok, a szakember, hogy ebből egy olyan irányba tudjuk vinni, vagy átirányítani, ugye, mert nem a pszichológus teszi, hanem maga a személy, tehát ő dolgozik önmagán, mi csak segítők vagyunk, akik utakat mutatunk, amin elindul, vagy nem indul el sajnos, és hát vannak veszteségeink, tudjuk, de azért mi segítők bízunk abban, hogy tudunk segíteni, és tudunk pozitív irányba előrelépést tenni. Én nagyon örülök, hogy a mi egyetemünkön és a Konziban is erre nagyon nagy fókusz van, tehát az igazgató, a vezetés ezt nagyon támogatja, mert látja, hogy alap szükségletünk, és hogy ez milyen jó hatással van rövid és hosszú távon a művészvilágra, de szerintem a világra is. Annyira érdekes, hogy hallgatlak, hogy volt most egy beszélgetésem, nem mondom a nevet, hogyha megengeditek, tényleg egy elismert és vezető színművészünk, és beszélgettem vele, el szerettem volna hívni hogy szavaljon egy verset egy születésnapon, és azt mondta, hogy ő nem szaval verset. De hogy nem szaval. Hát ő csak olvasni hajlandó, mert hogy ő neki gyerekkorában volt egy versmondó versenyen egy beégése, leégése, és nem mondom, ne viccelj, hát Csehov volt, meg Shakespeare, meg mindent. Azt mondja, ez más. Ott van egy 3-4-5 hónapos próbafolyamat, ott vannak szituációk, ott pontosan tudom, hogy mikor mi következik, az más. Van súgó. Van súgó. Igen. Tehát, hogy mi nem is gondolunk abba vele, hogy mindig csak a csillogást látjuk. Ott áll valaki, ott állsz, énekeltek, mind a ketten álltok a színpadon, de hát, hogy emögött azért irgalmatlan munka van, irgalmatlan feszültségek vannak, nyomás van, és ezt valahogy meg kell oldani. Hát igen, és nem csak az a pillanat, amit az ember a színpadon tölt, hanem az azutáni fázis, az is egy nagyon érdekes, ahogyan az embernek csökken végre az adrenalin szintje, és így kvázi lejövőben vagy a helyzetről, és hogy ez a kivezető tudok fázis. Nével is mondani ezt, hogy Szécsi Zoltán olimpiai bajnok, vízilabdázó mondta azt, hogy kérdeztem, hogy alkoholista vagyok, Zoli, azt mondja, hogy hát nagyon egyszerű, hogyha hazamész este, és van egy ilyen érzésed, akkor alkoholista vagy. Hát, hogyha valahogy máshogy akarod megoldani az esti pihenést. Mennyire fontos ez a mindennapokban, amiről beszélünk? Hát szerintem egy elképesztően frekventált téma, és hogyha ilyen konklúziókat keresgélünk, akkor igazából az, hogy merjünk, és legyen benne a működésünkbe egyrészt segítséget kérni, másrészt pedig többet időzni a horizontális pillanatainkban, és nem csak mindig az emésztő malom, ami körülvesz minket, és tulajdonképpen átlényegülünk azzá a rohanássá és idegi állapottá, magává a stresszé, az talán megoldást tud lenni, hogyha ebből tudatosabban egy picit visszalépünk, és újra tervezzük. Úgy van, megállunk. És körbenézünk, ki vagyok én, merre tartok, ezt akár többször is feltenni az életünkben, mert hogy ebben a rohanásban is rengeteg stresszor van. És igen, hogy ezért is mondtam, hogy olyan jó, ha heti egyszer van egy szakember, aki ennek nálam, vagy hát nem nálam, aki beülő kliensnél jobban tudója, hogy én ővele dolgozom, és magamra fókuszálok abban az 1 órában, és végig gondolom azt, hogy tényleg ez az út, amin megyek, ez az enyém, vagy akár érdemes váltani, tehát hogy ezek a fajta megállók, átgondolások, lelassulások nagyon-nagyon fontosak tudnak lenni, és ugye azért mindenkiben az önmaga örömteliségének a keresése, ugye a saját boldogulásunk keresése az egy fő irány,
ahol az, hogy mire vágyom, mi jó nekem, az mindig egy nagyon fontos kérdés, és ebben a nagy verkliben hajlamosak vagyunk erről megfeledkezni. És kiről? Saját magunkról, akik vagyunk elsősorban. Főszereplői saját életünknek. Saját filmünk és ugye, ha én jól vagyok, akkor a környezetem is jobban tud lenni. A gyerekeim, a férjem, de feleségem. De ha nem, kit érdekel. Ez is jó, ez is így van. Van ilyen is, igen. Egyébként, ha működik. Igen. Egyetlen záró kérdést, ha megengedtek, vagy te is kérdezted ezt tőlem, Julcsi, hogy nektek mi az, ami segít? Tehát mi az, ami stresszkezelésben segít? Julcsi. Nekem a természet. Én ilyenkor február végén, március elején, a tavasz kezdetében én már teljesen kiégek a télből, a napfénymentességből, és rám nagyon-nagyon erősen hat az ébredő természet, az a fajta energiaszint, ami így körbevesz minket, amit kevésbé az épített környezetben is sokkal inkább a világ, a valós világban tud az ember így megtapasztalni. Engem ez nagyon segít. Tudok hozzád abszolút kapcsolni, szerintem is a természet az egyik legerősebb ilyen pozitív hatású lehetőség stresszkezelésre, kirándulás, nekünk van nyaralunk a Dunaparton, ha már ott vagyok nekem, ha már beérek az adott falu határára, ott érzem, hogy az izmaim ellazulnak, és az már az a hely egy ilyen nyugalmi pont, aztán a gyerekeimmel való együttlét, tehát ez a társas közeg, játék, ugye a játék nagyon kikapcsol, ahogy már mondtuk is, illetve ez a jelenlét tudatosság, hogy jelen lenni az életemben, nem a múlton rágódni, vagy a jövő aggodalmai miatt fölöslegesen, ugye, ami még nincs is itt, azon izgatom magamat, hogy hogyan tudom ezt a jelenlét állapotot megvalósítani, és ez az utcán a A-ból B-be séta közben is megvalósítható. Carpe diem. Dani? Abszolút. Neked is van technikád? A rokon lelkek vagyunk. Tehát én is abszolút természet, egyébként én szeretek kertészkedni. Tehát bevallom őszintén, hogy engem az leköt, és fizikai munka is. Egy picit megijedtem, amikor mondtad, hogy az embernek milyen párbeszédei vannak, akkor így felidéztem, hogy nem mindegy, hogy mennyi. Igen, hogy vajon jól vagyok-e. Na ez egy következő műsornak lesz a témája. Én remélem, hogy hallgatóinknak, meg egymásnak is tudtunk egy-két eszközt adni a kezébe arra, hogy akkor úgy fussunk neki ennek a tavasznak, hogy feltöltekezve a stressz kezelésre, meg az önmagunk újraalkotására egy-két tippel. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál, Ildikó. Köszönjük Én szépen. Is köszönöm szépen, nagyon élveztem. Ez volt a Kultúrralli, Pár Julcsival. És Mezei Dániellel. Szép napot kívánunk.